Elmondanám, hogy sehol sem voltam még ilyen jól, mint itt. Itt nagyon szeretek lakni. Nagyon jó a vezetők, imádom őket. Főnök, finom a kaja. Itt vannak a szép kertek, jó a levegő, ugye, Gondódi légkör, ez nagyon jó. Hát 83 voltam május 10-én, és elmondanám, hogy itt az öregségemet nagyon szívesen végig laknám. Ha úgy egy mód volna rá, hogy kihúzzam már a hátra lévőt. Az intézményünk az 1999. szeptember 1-én nyitotta meg kapuit. A művész neve ennek a szállónak régebben is az volt, hogy rehabilitációs tanya, de ez csak egy művésznév, mert nem rehab szálló voltunk, hanem átmeneti szálló volt, már akkor is 1999-től, és 2019. március 1-től minősítettek át minket éli menedékhelyé. 2005-ben volt egy ráépítésünk, 15 főről 26 főre bővült így a férőhelyek száma. 18 év feletti hajléktalan személyekkel foglalkozunk. Most az átlag életkorunk, amit így el lehet mondani, az egy ilyen 65 és 66 év. Általában az egészségügyi állapotuk az ugye leromlott, nagyon leromlott. Tehát valaki ugye rendszeresen egészségügyi kontrollokra és egészségügyi intézményekbe járt. Szoktak sajnos végstádiumú emberek is lakni itt nálunk, és azok nagyon-nagyon nehéz sorsok. Egy évben a statisztika szerint 3-4 ember szokott itt elhunyni. Munkaerőpiacról úgymond kiesett emberekkel foglalkozunk, akik vagy le vannak rokkantva, vagy pedig nyugdíjasok nagy százalékuk. Kis százalékuk dolgozik az embereknek elsődleges munkaerőpiacon, tehát az egy ilyen 5%, másodlagos munkaerőpiacon megint egy ilyen 5-10%. Egyszerűsített foglalkoztatás keretén belül foglalkoztatunk most jelenleg 3 főt. Ők nagyon jól beváltak, nagyon jól dolgoznak, szorgalmasak. Van egy 500-600 négyzetméteres földterületünk, amin termesztünk burgonyát, káposztát, karfiolt, 80 darab megyfát sikerült beültetni, vannak barackfáink, és ezeknek a megművelésével foglalkoznak ezek az emberek, és mit mondtam, nagyon meg vagyunk velük elégedve. Sajnos nekem a látásom romlott el, amiatt vagyok itt, legalábbis nem tudtak vele mit kezdeni, hogy visszahozzák, és így kerültem ide. A lényeg az, hogy föltételt kapunk minden délbe, úgyhogy ez nagyon jó hozzájárulás szerintem a élelmezéshez, amit van, akinek kis pénzű nem tudná megvásárolni, vagy legalábbis nem olyanokat, így legalább föltétel van. Reggel föl kell az ember, kávéfőzés, rádióhallgatás, hát ezzel töltöm a napot. Vagy ha jobban érzem magam, akkor bemegyek a városba. Pont RSTOP 3 projektben nagy segítség az, hogy napi egyszeri élelmezést kapnak, mivel hogy annyira alacsony a jövedelmük, jó pótlás ez az egyszeri ebéd, amit hétfőtől péntekig kapnak. Szeretik is, és már naponta várják mindig, amikor hozza a kocsi az ebédet. Ez egyből átkerül egy hűtőben nálunk, 2 napig lehet fogyasztani ezt az ételt. Átvételkor nyilván ellenőrizzük, hogy mennyire felel meg minőségileg. Szállítólevelet szoktunk erről kitölteni természetesen. Itt az időpontot kell beírnunk, hogy mikor jött, és ez 11 óra 35 perc. És akkor carbonara, pulyka, spagetti, szúza pörkölt, igen, kenyér 3 kg. Minden hétköznap kapunk itt egy olyan koszt, aminek ha 1-től 5-ig kellene osztályoznom, egy 3-ast adnék ennek a kosztnak, ami jó is, meg nem is, meg gondolom, hogy ki melyiket szereti, melyiket nem, mert tudom, hogy jobb lenne egy frissen főzött étel, de mivel ez nem frissen főzött, ezért van egy pici, hát hogy is mondjam, olyan negatívja. Egyébként finom lenne, csak az, hogy nem frissen főtt.
finom kis húsos torhonyák, meg párolt riskása, meg ilyen pincepörkölt, amit imádok. Hús általában mindig van benne, ilyen pörköltfélék, tehát hús az alap, krumpli, tészták, rizs, nagyjából, hát elég változatos. Én már nagyon-nagyon sok sorsot láttam. Van olyan, aki lakásmaffia áldozata. Van olyan, aki tényleg így egyik napról a másikra lesz hajléktalan, és őt sikerül megmenteni. De általában inkább a szenvedélybetegség áll a hajléktalanság hátterébe itt ezeknél az embereknél. Ez a tanya így a periférián helyezkedik el Debrecen külterületén. Nincs 1 kilométeres körzetünkben italbolt, ezért így nagyjából ez visszatartó erővel is felér. Nyilván van egy házi rendünk, hogyha nem tartják be, akkor nem vehetik igénybe a szálló szolgáltatásait. Nálunk rendszeres szondáztatás van. Vonaton laktam 2 évig a nyugati túlzáhonyig, mert hát nem volt hol laknom. Aztán könyörögtem a Derék utcának, hogy segítsen, hogy hol lakjak, mert már a kalauzok is ugye már szemrehágyták, hogy maga itt lakik a vonaton, hát mindig itt látjuk, éjjel-nappal. Ugye itt akkor bóbiskoltam meg kicsit, jöttek hajnalban munkások, jöttek-mentek, akkor nem lehetett pihenni se a vonaton, úgy, ahogy elnyúlik az ember az üléseken. Aztán úgy kerültem ide, a Derék utca segített. Most én azt mondanám így tapasztalatok alapján, hogy aki 6 hónap alatt nem hagyja el ezt a szállót, az betagozódik ide, csak és kizárólag olyan tud innen kimenni, akiben még megvan az energia arra, hogy az elsődleges munkaerőpiacon megjelenjen. Mert ugye az ilyen alkalmi munkákból inkább bekerülni szoktak, aki bejelentett állással rendelkezik, azt tud inkább kikerülni. De elsődleges munkaerőpiaci megjelenés az rendkívül nehéz, tehát ugye elszoknak ezek az emberek attól, hogy rendes munkát végezzenek, valamint ugye az elvárások is másabbak egy cégnek, mint amit itt mi elvárunk egyszerűsített foglalkoztatás keretén belül. A RSTOP 3 projektben abban volt foglalkoztatva egy pszichológus, itt a Reformixnál, valamint egy egészségügyi nővér is volt, aki akupunktúrás kezeléseket csinált itt kinn a tanyán. A pszichológus az hetente fogadta az embereket a Dobozi utcán, és hozzá lehetett így menni, valamint a cégnél van még pszichiáterre is lehetőség. A Dobozi utcán hozzá is lehet időpontot kérni, tehát akinek ilyen komolyabb problémái vannak, már pedig nyilván, hogy vannak komolyabb problémák, azokat tudjuk így cégen belül kezelni. Mivel szerettem az életet, szép oldalát, 4 feleségem volt, 4 fiam van, egy kint van Angliába, egy Németországba, egy meghalt, és egy meg Debrecenbe. A családom nem tudja, hogy itt vagyok. Nem, mint hogy azt higgyel, nem kellene, nem. A betegség. De azt is leküzdöm. Kicsit át kell állnom, hogy én zaklatott vagyok. Hát nem zaklatott, hanem ideges, hogy ide kerültem a lábom miatt. Egy kicsit zöldsebb élethez szoktam. Bejártam a félvilágot, Afrika, Írország, Német, Ausztria, akkor Szovjetunió. Tehát én világcsavargó, és ezt szoktam meg. Van sok emlék, meg sok élmény. Öregedni nem jó. Szép volt az élet.